Sziasztok! Nem olyan régen megjelent a GoPro-nak az új szériája, a GoPro 7-es, én pedig rögtön vásároltam belőle egy Blacket, ami az osztrák MediaMarktban 4-es 129 euró, tehát nagyjából 130 000 forint, most ennyiért tudod megvenni Magyarországon is. Általában egyébként Ausztriában jóval olcsóbbak a műszaki cikkek, mint kis hazánkban, ezért ha te is kamionos vagy, akkor célszerű előbb külföldön szétnézni. Na most, mielőtt nagyon beleugranál, hogy azt hiszed, hogy ez így 130 000 forint és le van tudva, van egy GoPro 7-esed valóban, de mit kapsz hozzá? A régiekhez tudtommal még ezt a házat se adták, most már kaptunk egy ilyen házat, hiszen a GoPro-t önmagában így sehova nem tudod rögzíteni, csak le tudod tenni, tehát bele kell tenni egy ilyen házba, ami rögtön hátrány, hogyha gyorsan kell aksit cserélned, akkor előbb szed ki ebből, cseréljél aksit, vagy akár memóriakártyát. Tehát ez egy hátránya, esetleg, hogy teszed be, összefogdosod. Jó, kaptuk hozzá ezt, kaptunk hozzá egy darab töltőkábelt, illetve benne van egy aksi. Ennyi lényegében a doboznak a tartalma 130 000 forintért, és én azt mondom nektek, hogy inkább 200 000 forint az, amit számolj összbe. Miért? Mert én rögtön vettem hozzá egy gyors töltőt, ugye ilyen két aksit tudok vele egyszerre tölteni, tehát egy aksi, illetve egy gyors töltő, ez így volt 18 000 forint. Én azt mondom, ha sokat videózol, legalább 2 plusz aksid legyen, tehát összesen 3 darab. Egy aksi 7-8 000 forintba kerül, tehát azt lehet mondani, hogy 25 000-et már is toljunk hozzá, tehát 155 000 forint. Vettem hozzá memóriakártyát, ezt sokan benézik. Találtok a leírásban egy linket a videótartalom mellett, hogy milyen memóriakártyák jók a GoPro 7-eshez, hiszen én vettem egy 128 gigás kártyát, de nem elég gyors neki, úgyhogy az lényegében haszontalan. Egy 64 gigás kártyát használok, ezt ide lefotózom nektek, és ezt a típust nyugodtan tudjátok használni. Na most vettem még egy fejpántot is hozzá, illetve amit már megrendeltem, ugye kiindulva az ilyen nagy kijelzőkről tudjuk, mint a mobiltelefonoknál, ugye, hogy rögtön tegyünk rá egy védőfóliát, úgyhogy azt is rendeltem hozzá előre, hátra, pluszba Polar szűrőket is rendeltem, például a Polar Pro, én azzal a termékkel elégedett vagyok, úgyhogy az is célszerű, és nekem van egy ilyen átalakítóm még, ezzel tudom használni az összes Sony cuccomat hozzá, és amit ugye a Sonyhoz vettem, hiszen a Sonynak így alul van a rögzítési lehetősége. Memóriakártyát, illetve az aksit egyébként itt alul tudod beletenni, egyébként pedig természetesen érintő kijelzős a kamera. Ha csak ennyit vásárolsz meg te is, akkor lényegében ilyen 160, mondjuk 170 000 forintba ez meg fog állni. Telefonról is tudod ugye vezérelni. Na most nézzünk pár felvételt, mielőtt folytatnám. Nézzük meg, hogy milyen wide-ban a felvétel stabilizátorral. Itt jól látható, hogy nincsenek apró rezgések, szóval tényleg nagyon stabil a kamera, ezt nagyon tudom ezen részét dicsérni. Gimbal nélkül is tökéletesen tudod így használni, tehát ez egy óriási előnye volt, amiért megvettem. És nézzük meg ugyanezt super wide-ban, tehát hogy mi a különbség. Kicsit nyújtottabb a kép, nekem nem szimpatikus ez a super wide, de van, hogy jól jöhet el, szintén stabilizátorral láthatod ezt a felvételt. Jó, és nézzük meg egy wide-ot stabilizátor nélkül, itt jól láthatóak az apró rezgések, hogy lényegében tönkre is teszi az egyébként nagyon szép felvételünket, tehát nagyon szépek a színek, úgyhogy ez így tetszetős, szóval nagyon jó a stabilizátora. Nézzünk egy timelapse videót, ami egy másik olyan dolog volt, amiért megvettem, hiszen nagyon jó timelapse videókat lehet vele készíteni, na de nem menet közben. Itt jól látszik, hogy mennyire ugrál a felvétel, tehát ez szintén kuka, ennek így nem sok értelme, de ha ugyanezt hyperlapse-be csináljuk, akkor láthatjuk, hogy csodálatos hyperlapse videókat lehet vele készíteni, ez viszont óriási előnye, és ez volt az, amiért mellette döntöttem. Ez egy 10-szeres gyorsítás, ha megnézzük 30-szoros gyorsításban hibátlan felvételt készít. Én azt mondanám, hogy igen, 15-szörös gyorsításban
fogom majd használni. Mennyire vagyok vele megelégedve? Alig 2 hete használom a kamerát, nézzétek, én úgy gondolom, egy picit túl van most már tömve ez az apró eszköz. Többször lefagy. Ki akarom kapcsolni, nem reagál, nem kapcsol ki kell vegyem az aksit belőle. Volt rá például, hogy megáll a felvétel, így lényegében az, amit felvettem, az kuka volt, mert pont a lényeg nem volt rajta. Szóval kicsit még össze kell szoknunk. Én nem vagyok egy GoPro párti, ezt hozzáteszem nektek, tehát nagyon nem fogom agyon dicsérni, én inkább Sony párti vagyok, ugye amivel veszem nektek, az egy Sony FDR X3000-es. Vannak olyan funkciói, ami miatt úgy gondoltam, hogy elengedhetetlen, hogy ezt megvásároljam. Én rendeltem hozzá pluszba egy Osmo Mobile-t, illetve ugye az adaptert, hiszen bármennyire is jó a stabilizátora, az Osmo-val együtt nagyon jó felvételeket lehet vele készíteni, de tehát zsebben nyilós így már a dolog, tehát úgy bőven 200 000 felett van az ára. Másik hátránya, bár a hangja az elég jó, viszont, hogy érezzétek a különbséget, csinálok nektek ide egy felvételt. Most a Sonyhoz csatlakoztatott Rode mikrofont használom, most pedig átváltunk a GoPro-nak a mikrofonjára. Szerintem jó, de ha sokat szeretnél vele videózni, akkor egy külső mikrofont feltétlenül vegyél hozzá. Én legalábbis ezzel javaslom nektek. Most összességében nézve végül is nem egy rossz kamerát kaptunk, úgyhogy tudom nektek ajánlani, akár a Sony-t veszed meg, akár a GoPro-t, szerintem egyikkel se fogsz nagyon mellé nyúlni, mind a kettő nagyon jó kamera. Ha van kedved, akkor tarts velem legközelebb is. Sziasztok!